Welcome! Üdvözöllek! Mint látható, nem vagyok mai gyerek. 2 gyerek, 4 unoka, 43 év házasság, és kevéssé jól működő egészség a jelen állapotom. A nyugdíjas lét behatárolja a lehetőségeket, korlátokat szab. Viszont én nem igen szeretem, sose szerettem a korlátokat. Az általam kitalált megoldás: tégy valamit magadért és másokért. Ha valami nekem jó, lehet jó neked is. Tehát most itt vagy, és bemutatom tőlem telhetően a lehetőségeket. A fitodinamik kapszula az egészségre kifejtett páratlan hatását a gyógyszerkönyvi tisztaságú növényi hatóanyagoknak és az imprintelés nevű biofizikai eljárásnak köszönheti. A keleti gyógyászat legújabb és egyben a legmodernebb eszköze. Megismerése és alkalmazása mindenkinek egyéni felelőssége. Az egészség megőrzése már az intelligencia kérdésévé vált. Az orvosi tanulmány a fitodinamik készítmény laboratóriumi vizsgálatairól rendelkezésre áll letölthető fájlformátumban, melyet rendelkezésedre bocsátok. Javaslom, hogy járj jobban, és csatlakozz általam az ügyfélklubhoz, így a 30 darab kapszulát minimum 30%-kal olcsóbban, úgymond diszkontáron tudod megvenni. Ha nem akarsz klubtag lenni, akkor csak kiskereskedelmi áron tudom a részedre rendelkezésre bocsátani, elküldeni postán, melynek nincs díja. A termék megrendelhető tőlem telefonon, vagy az információkérés aloldalon elküldve a részleteket a személyes weboldalamon, melyet elérsz a leírás mezőben. Hivatásszerűen foglalkozom az egészségmegőrzés, a fiatalság megőrzés lehetőségével, a legújabb kutatási eredmények adta lehetőségeket és termékeket adom a kezedbe. Több ilyen lehetőség is ismert. Nem tudok fontossági sorrendet felállítani, hiszen mások vagyunk mindannyian. Aki a fiatalságát, fiatalosságát szeretné megőrizni, külső jegyeket tart fontosnak, azoknak az ASEA krém és a Jeunesse termékek talán szimpatikusabbak. Akik krónikus, nehezen gyógyuló betegségekkel élnek és küzdenek, az ASEA és vagy a fitodinamik együttes alkalmazása hozhat csodaszámban menő eredményt. Több száz és több ezer különböző nyavajából történő javulást, tünetgyengülést, gyógyulást jegyeztek fel. Ezekről dokumentáció áll rendelkezésemre, mint említettem, a leírás mezőben eléred. Akikről az állami egészségügy lemondott, gyógyíthatatlanná nyilvánította, vagy néhány hónap életet prognosztizált, ezen termékek használatával ma is él, esetleg tünetmentes lett. Ez csodaszám. Miért ne tudnál többet a hogyanról és miértről? Ezek a termékek sejtszinten regenerálják a tested és építik újjá, ha ez még lehetséges. Minden módon segítek, amennyiben megkeresel. Köszönöm figyelmet!